közben olyan gáztattam, mint a izének. De van, nem megyünk gyorsan most, majd ott az egyenesbe inkább. Hello. Szóval. Most vettem diákhitelből. Tágítás nem kell felkapcsolni. Így kell szépen szabályosan menni, igaz? Tolunk egy speedet mindjárt egyenesbe. Nem úgyis ezért no speed limites távol lesz ki. Most itt nyomok egyet, jó? Jó. Azt a kurva életbe. Adja rendesen neki a gép. Jézus Mária. Elektronika. Igen, ez már az volt. Csak finoman rátettem a lábam, és lassítunk vele. Majd ott be lehet kanyarodni, igaz?